zene kell, csak egy stílus van, ami összeköt minket. Csak a channelen, csak így csemelek, mert ez összehoz mindent. Csak egy zene kell, csak egy stílus van, ami összeköt minket. Csak a channelen, csak így csemelek, mert ez összehoz mindent. Aki a virágot szereti, rossz ember nem lehet, tartja a mondás, a közmondás. Virágon, virágon, mit kell erről tudnunk? Virágon, virágon. Ez egy szerelmes dalnak indult, a szöveget nyilván én írtam, ő a zeneszerzőm, gyakorlatilag egyik napra a másikra ugrott be a fejembe, hogy azt meg kéne csinálni, mi egyébként egy lemezen dolgozunk. Ő pedig annyira ráfeküdt a témára, hogy gyakorlatilag pillanatok alatt talán rakta az alapot, megalakult a szám, felkértünk egy gitárost, felkértünk egy nagyon jó énekesnőt, és a végén gyönyörűen összeállt a dolog. A tavaszi szélvizet áraz, de mi a helyzet a téli széllel? Madárkák még sohasem csicseregnek, mégis mosolyogva alszom éjjel, megfogyott leellet az ablakon. Reggeli szerelem, késő esti gondolatok érnek be. Remegtetik tenyerem, nem rep vagy csak egy gondolat. Fájon múló emlék, egy érzés, mi ketten mások vagyunk. Többek lennénk, jó erre ébredni, gyere szaladj! Váltsuk meg a világot, másod csak hadd nézzenek irigykedve, hogy ilyet meg kilátott. 2014-ben hogy nyúl az ember alapkészítéshez, amikor meghallja ezt a témát, hogy virágon, virágon, meg szerelmes dal? Hát úgy, hogy milyen újat tudok hozzá tenni? Ez itt a jó kérdés. Adott volt egy jó minta, ami kézenfekvő, nagy rajongója vagyok az adott embernek, és szeretekre vaddogtam. Igazából ennyi. És ennyi történt? Sampler hip-hop a klasszikus? Így van, abszolút. Ki a nagy kedvenc egyébként ebből a műfajból? Primo? Mintázásból? Aha. Hát nem tudom, hogy van-e nagy kedvenc, őszintén szólva. Talán Dre. Apróság, mit kérek, csupán csak látni szeretnélek. Éjszaka a füledbe suttogni szeretlek. Ameddig csak élek, e-poszt írunk, sőt mi több. Holnapra legendákká válunk, és tudom, újra gérik majd egyszer, hogy leesett az állunk. Mire várunk, gyere szálljunk, csak mi ketten. A világ ellen forradalmi hangulat, ez két test és egy szellem. Nem tudom, épp csak érzem, megfejteni nem megélni kívánom. Hát én már kit válasszak, virágom, virágom. Azt mondtad, hogy előkészületben van egy album. Így van, egész pontosan. Múlt idő LP lesz a címe. Teljesen más, egyébként más stílus. Ezzel lefektettünk egy alapot ezzel a számmal, és igyekszünk rá szépen építkezni, elég komoly terveink és elképzeléseink vannak. Október elején kezdünk el teljes mértékben belevágni, és akkor mint egy komplett munkát nekiülünk, és gyakorlatilag kísérjünk a stúdióba, ha minden igaz. Úgyhogy... Azért majd gyertek ki a stúdióból, én azt kívánom. Szerelmes rappel kezdtétek, mi lesz a vége, szakítás? Hát azért nagyon reméljük, hogy szakítás nem lesz. Talán a számok közül még egy lesz, ami hasonlóan romantikus töltetű, de az összes többi az inkább az én környezetem, a Szellemtelep, Újpest, és nagyon szeretnénk képviselni mindazt, amit most Magyarországban én látok, amit mi látunk. Úgyhogy igen, lesznek közreműködők. Ott a világnézet. Így van, egész pontosan lokálpatriótáskodunk, így van. És alkőn hordott teher, felegek egy szál virággal, amikor naplementétlesi majd összeolvad. Egy szivárvánnyal csillagok szakadnak az ölünkbe a hold. Mesét mondó sarlatánk fején kívánkozó mosollyal kikönyöklünk. Lelkünknek ablakán... Tíz, csak a négy. Nem egészen csak a négy, ez a real 4, reméljük, hogy így lesz. Meg a 13. A 4 meg a 13, végre! Jó, és a 13. Végre levetközzük a 8 meg a 13-at, a 4 meg a 13. Elfeleztük a 4-et. A 4/4 egyébként is fontos dolog ugye a rapben és a hiphopban. Zeneileg azért milyen meglepetésekre számíthatunk? Lesz-e valami elektronika belecsempészve, gyorsabb tempó, maradunk a melankóliánál, vagy valami újítás, valami egyedi hangzás? Elnézegetünk igazából mindenfele. Meg lesz ez a klasszikus 90 BPM környéke, meg lesz úgy szintén ez az újabb vonalas 70 BPM, de a Daxit saját szájízét azért mindig megpróbálom belevinni, mindig konzultálunk, mindig munkafázisonként egyeztetünk, hogy ő hogy képzelte, nem tudom, ő lead nekem konkrétan egy ilyen matek képletet, mit tudom én, 2 sor hook, 4 sor refrén, 18 sor rap, és hook, refrén, rap, szóval így lesz mindenféle, amit csak szeretnek, és a Daxidra jellemző legyen.
Ami nem könnyű egyébként, mert ő teljesen más alapokkal dolgozott egészen eddig. Úgyhogy amikor elmondtam neki, hogy mit is szeretnék én, akkor teljesen jól ráfeküdt a témára, és végül is ezért is lettünk mi partnerek. A pletykát suttog a köd, hiába változik a szélirány, vitorlát bontunk a cukorstrádán, egy Magelláni szérián képzeletünk vitorlással jövőt nézi. A múltatása a galaxis minden fénypontjának mi vagyunk, a ráadás. Tervezünk olyat, amiben lesz egy kis rokkos beütés, tervezünk olyat, ami gyorsabb lesz, pörgősebb. Igazából ennyi. Témáknak a sok sorosítás. Sokszínűsége. Ha jól veszem ki, akkor az a munkafolyamat, hogy te írsz egy szöveget, megtervezed a dalt a fejedben, és utána azt mondod, hogy na, kedves szakember úr, ilyenre szeretném. Jövök, megcsinálom az alapot, elmegyünk a stúdióba, fölvesszük, van egy társam, a PSB vagyunk, nem tudom, hogy mennyire van reklám vagy sincs, de nézzetek felénk, Westside Boys. Fölvesszük, kikeverjük, aztán hogyha úgy van szó, hogy rendezzünk klipet, akkor én leszervezem az embereket hozzá, amit tudok, vagy amire szükségem, vagy amit nem tud megszervezni a Dávid, azt én átveszem, és akkor összerakjuk. Vadság, ez szerelem, vihar és kánikula egyben, idegrázós világrengetés, forró vágyak, két pár szemben érints meg az eget és meglásd, hogy vászonnál válik, és én ráfestem egy vérző szívvel, ideben csak te vagy. Nincsen másik cirkusz az életünk, nézd meg, hogy mekkora bolcok vagyunk, egymás köldökét piszkáljuk, csak mert túl nagy. A krumpli orrunk, egyik szemünk zokog, míg a másik nevet, mert a közönség mit sem sejtett abból, hogy egy bohóc mit is szeret. Olyan még nem volt egyébként, hogy neked elindult a fantáziád meg a nyál elválasztásod, és azt mondtad, hogy figyelj, csináltam egy alapot, ez vagy te. Na erre írjál. Volt. Egyből rá is ment, abszolút, igen. Ez a Tükör című szám, amit legközelebb beszélünk fel, ez pontosan így történt. Általában egyébként a rapben és a hiphopban így szokott zajlani, tehát van egy jó alap, ami inspirálja az MC-t, és az visz előre. Tehát az ritkább egyébként, a Mikey Mikenik még ilyen, aki előre megírja a szövegeit, és ahhoz készülnek az alapok. Valóban így van. Azért más nálam ez az egész történet, mert én 24 éves voltam most lettem 25, elég nehéz volt elindulni ezen a dolgon. Én egy évvel ezelőtt azt tudtam, hogy ezt az egészet pontosan hogy kell csinálni, és most kezdett el kinyílni a világom erre az egész dologra. Nekik is, és nyilván az én tapasztalataimnak köszönhetően. Nekem voltak szövegeim, és most már egyre többet írok, úgyhogy gyakorlatilag úgy néz ki, hogy most már 14 számos lesz a lemez. Igen. Tehát vannak megírt szövegeim, de azokat is nyilván alapokra írtam, engem is kell, hogy inspiráljon valami. Daxinak elég konkrétak az elképzelései, amikor számról van szó, szóval nincs megalkuvás, nincs olyan, hogy ez a szám jó, csak egy kicsit alakítsunk rajta, nincs. Vagy ez, vagy egy új. Milliónyi kis vonál, ha végtelenbe szökik, érzéseink gyöngerossait, a pillanathoz kötik, nem létező sors. Édes ízű, véletlen, azonos értelmet nyerni két embernek egy ugyanazon életben, néha mi húzzuk a gombolyagot, máskor csak követjük a fonalat, sokan tartunk sok felé, míg nem egy-egy szál összeakad, s a két fonál csomót köt, megszorul, megfeszül, egymásba fonódva emlékek maradunk, vagy új egészek leszünk. Ha már ennyire konkrétak az elképzelések, a videóklippekkel kapcsolatban is ennyire konkrét az elképzelés? Mondhatni, igen. Megvan az a bizonyos embertípus, akit ő látni szeretne a videóklipbe. Én írok a Facebookon, vagy csörgök a telefonon, és akkor beszerezzük azt az ember anyagot, akire szükség van hozzá. Van tapasztalata, ugye? És így készült ez a klip is? Egész pontosan így készült ez a klip is. Amikor készített maga a szám, összeültünk, és már meggondolkodtunk videóklipben, és úgy gondoltuk, hogy igen, ez lenne az, amivel akkor most meg kéne indulni. Nem igazán volt itt a téma elfelől, én megkértem, hogy ő nézzen nekem színészeket, én elindultam azon az úton, hogy keresek egy énekeslányt, akit én egyébként már ismertem, és nagyon megbízhatónak tartottam. Kerestünk egy gitárost, aki szintén az én ismerősöm volt, összeültünk a stúdióba, rávettük a gitárt, megbeszéltük az emberekkel a történteket, kerestünk sminkest, mindenki volt, és hála jó Istennek meg kell, hogy említsem, nagyon fontos, hogy a környezetemben nagyon-nagyon tehetséges srácok vannak, és nagyon szépen köszönöm innen nekik is.
nagyon nagy tudatosságot érzek a produkcióban. Mennyire lesz ez tudatos a színpadon? Van-e már erre elképzelés, hogy fogtok ti megjelenni a színpadon? Akár élő hangszerekkel, akár hangszerek nélkül, egyedül kiállva, többet magaddal? Erre is határozott elképzeléseink vannak, viszont most addig, ameddig a lemezben nem fejeztük, addig nincs megjelenés. Mondjuk ezzel most éppen hazudtam, mert tegnap egy karaoke pubban léptem föl. A 8 óra munka, 8 óra pihenéssel? Ugyanezzel a számmal és az én számaimmal is egyébként. Így van, megcsináltuk a virágomat, és megcsináltuk egy másik számomat, ami egyébként már kész van a lemezen. Gyönyörűen működtek a dolgok, úgyhogy csak így legyen továbbra is.